Egyesek lehet, hogy nem értik, hogy miért rugózom ennyit az ingatlan piacon. Ez a videó megmutatja, miért. Fred Földvári, 2007-ben egy 1997-es kutatásáról. Forecasting a depression, most likely in the year 2008, but certainly by the end of the decade. And that's based on my study of real estate cycles as well as business cycle theory. Now, a lot of people, a lot of economists today are saying, the economy in America, bad first quarter in 2007, but coming back and looking pretty doggone good. Why would you be so far off the mark compared to what other people are saying? Yeah, the economy may well rebound after the first quarter, but I'm basing the forecast on economic theory as well as economic history. And most forecasters who don't think there'll be a depression have not studied this theory, and they don't know this history. And what I've done is I've combined the Austrian school business cycle theory based on capital goods and interest on money, and the Henry George theory of depressions based on land value. And by themselves, both are incomplete, but I've synthesized them together to form a very powerful explanation. And then you go back in history, does this explanation fit with history, and it fits it to a T. Az emberek általában nem tudják megjósolni a jövőt, és a közgazdászok még annyira sem. Akkor mégis mi volt a közgazdasági változó, vagy inkább állandó, aminek a fényében ilyen pontosnak bizonyuló jóslatokba tudtak bocsátkozni? Természetesen a lábunk alatt lévő föld, és vele az ingatlanpiac. Ha nem vagy gazdag, akkor neked az ingatlan ciklus mindkét fázisa szívás. Boom fázisban szívsz, mert kiáraznak. Bust fázisban szívsz, mert nem fogják neked veszteségesen eladni a helyet, és a teljes gazdaságot is magával rántja az ingatlanpiac. A két fázis együtt átlagosan 18 évet szokott kitenni, amit annyira pontosan tartanak a nemzetgazdaságok, hogy a periódus idejüket csak világháborúk tudták megakasztani. Miért nem pánikolunk úgy a lakhatási költségek emelkedésekor, mint az élelmiszer árak növekedésekor? Ez miért nem infláció az emberek fejében? Mégsem kéne hagynunk, hogy az ingatlanok jobban keressenek, mint az emberek. A lakhatási válság, amit jelenleg átélünk, minden túlzás nélkül az egész életünkre kihat. Vegyük csak sorra. Szegénység. A második világháború után úgy építkeztünk, mintha csak egyszerű fogyasztási cikkeket gyártottunk volna. Volt mit bepótolni a bombázások után. Emberek építhették a saját házaikat, cserébe a szocialista modell keretében senki nem halmozhatott fel ingatlanokat ész nélkül. Pedagógusoknak, ápolóknak, ma pofátlanul alulfizetett szakmákból megélő embereknek annak idején nem volt probléma saját ingatlanhoz, még nyaralóhoz is jutni a 30-as éveikben. Ez olyasmi, ami ma elképzelhetetlen. Mi az, ami ma kétséget kizáróan a legnagyobb költsége a legtöbb honfitársunknak? A lakbér. Hiába fogy a magyar, ami alapján azt gondolhatnánk, hogy csökken a kereslet, és emiatt zuhannia kéne az ingatlanáraknak. Az árcsökkenés és a lakbércsökkenés nem történik meg, mert nem építkezünk, és mindenki ész nélkül tartogatja a megöröklött ingatlanjait. Ezáltal kollektíven szegényedünk, és fűtjük az inflációt. Ezzel együtt a hajléktalanság is súlyosbodik. Becslések szerint az amerikai GDP ma 74%-kal lehetne több, ha a 2008-as válság nem történt volna meg az ingatlan buborék miatt. Az Egyesült Királyságnál egy másik tanulmány azt mutatta ki, hogy 2008-nál csak a pestis járvány vetette vissza jobban a gazdaságot. Vajon ezek a számok mennyik lehetnek a mi hazánkban? Jó lenne nem elszegényedni. A megoldás? Építsünk több ingatlant, és ne hagyjuk, hogy az emberek ész nélkül halmozzák őket. Környezetvédelem. Sok minden miatt juttatunk a légkörbe üvegházgázokat. Ezek közül az egyik kiemelkedő tétel a szállítás.
Miért kell szállítanunk túl sokat az embereket és a cuccokat fel alá? Mert nem gazdálkodunk megfelelően a helyeinkkel. Ha nincs saját lakásunk, vagy házunk a dolgunkhoz közel, akkor égethetjük az üzemanyagot és az értékes időnket, hogy minden nap célba érjünk, vagy bérelhetünk lakást jó drágán. A szállítási problémáknak viszont nem mindig vannak szállítási megoldásai. Jelenleg sok döntéshozó az útbővítésekkel úgy próbálja megoldani a közlekedési gondokat, mint az elhízást a hosszabb övek vásárlásával. Kevesebbet akarunk autózni. A megoldás? Építsünk több ingatlant, és ne hagyjuk, hogy az emberek ész nélkül halmozzák őket. Egészségügy. Nem autózunk, és nem szegényedünk. Oké. Ennek további következményei is vannak. Nevezetesen többet mozgunk a már kevésbé szennyezett levegőn. Ez hatalmas pozitív kihatással van a közegészségügyre. Egy tanulmány kimutatta, hogy jobb várostervezéssel a lakosság túlsúlyát nagyon komolyan le tudjuk tornázni. A mozgás jelentősen javítja a mentális egészségünket is. Tudod, mi kell még a mentális egészséghez? Fizikai tér. Gyakran találkozom azzal az okoskodással, hogy az értékvisszanyerés kaptárosodáshoz vezetne, de ez már most történik, anélkül. Értékvisszanyeréssel az állam szedne be tőled egy adót a közjóhoz, amit ma privátban mások szednek be tőled a magánjóhoz. Így kerültünk ide, hogy ékszerdobozok vannak a fővárosban. Egy 30 négyzetméteres ékszerdobozban hogyan akarsz barátokkal bulizni? Hogyan akarsz hobbit űzni? Hogyan akarsz edzeni? Hogyan akarsz gyereket vállalni? Ha nincsen egy ingatlanpiac, ami normális piacként kezd el működni, és széles tömegeket szolgál ki emberhez méltó méretű lakhelyekkel, az meg fog látszódni az egészségünkön és a születésszámokon. Egészségesebben akarunk élni. A megoldás? Építsünk több ingatlant, és ne hagyjuk, hogy az emberek ész nélkül halmozzák őket. Családpolitika. Nagyon kevés dologban ért minden magyar kivétel nélkül egyet. Az egyik az, hogy fogy a magyar, ami nem jó. A fogyással szenved a gazdaságunk, és a nyugdíjakat is alig bírja kifizetni az állam. A bevándorlás nem egy fenntartható megoldás. A kevés gyerekes életmódot a bevándorlók következő generációja átveszi. A kulturális feszültségekről nem is beszélve. Sőt, a bevándorlók rontanak a lakhatási helyzeten a mostani rendszerben, mert növelik az ingatlankeresletet, miközben lenyomják a béreket. Ha valóban segíteni akarnánk a harmadik világon, akkor vásárolnánk az ő termékeiket. Jobb lakhatással, amiben nem kell nyomorodni, viszont biztosítjuk a magyarok utánpótlását. A mostani kormány rájött erre nagyon helyesen, de egyből a mikroökonómiát nem értők, önkéntelen reflexével próbálta megoldani a helyzetet. Pénzt tolt a keresletbe. Ez egy annyira rossz megoldás, hogy az már közgazdász körükben egy mém. Ha holnap bevezetünk egy 10 milliós csokot, holnap után 10 millióval drágán minden ingatlan. Jó tettünk, elnyerte méltó büntetését. Ha még csak 10 millióval növekedtek volna az árak, ehhez párosult egy páratlanul lagymatag építkezési morál, és kaptunk egy nem növekvő, hanem egyenesen csökkenő születési rátát. Akarunk több magyar gyereket? Építsünk több ingatlant, és ne hagyjuk, hogy az emberek ész nélkül halmozzák őket. Oktatás. Köztudott tény, hogy a nyomortanyán a fülükbe üvöltő tévé és kisbaba mellett nem tanulnak olyan jól a gyerekek, mint saját szobában. Az ilyen körülmények újra termelik a szegénységet. Jól fizető szakmákat tanulni esélyük sincs így a mély szegénységbe született gyerekeknek. De nem csak Mordorban nyomja rá a lakhatási válság az oktatásra a bélyegét. Az ingatlanok körülbelül 2,4-szer többe kerülnek, ha a közelükben egy egyetem van. Megint a közösség befektet, de emiatt az egyetem elérhetőségéhez megnövekedett belépési díjat szednek a lakástulajok.
Jobb oktatást akarunk? Építsünk több ingatlant, és ne hagyjuk, hogy az emberek ész nélkül halmozzák őket.